akarnak használni. Vagy nem tudom, hogy majd alá kommentálni. Alá kommentálni? Ja. Látom, nem vetett egy szóra. Mennyire évente kétszer. De akkor, amire múltkor beszéltünk, azt nem adtad oda? Melyek? Jó, 14-eseket ballábra raktuk, és van, hogy a felső két karaktert betakarja a toll fotón. Aha, ja, és hogy akkor ez alapján tudod a izét. Hogyha tudom a kort, akkor most és csak azt látnám, hogy 0-1, akkor nem tudnám, hogy a 401-es vagy a 501-es, úgyhogy azért most a másik lábra. Ja, egyet gyűjtöttünk, igen, tegnap. Nem sas, én nyúlok az a lényeg. Nem egy tollastam is. Most azt mondta, hogy Fele megnéztem. Van esély visszaállni is, nem? Nézd már, erre is azt mondja, hogy ló. Hát akkor csináljuk azt, hogy akkor belerakjuk még ezt a kettőt. Mert ugye a mérleg szarda. Hát figyeljetek, szerintem vegyetek egy digitális vagy izét, egy mechanikus mérleget. Persze. Hát a sátán. Srác, nem. Az igazán durva az lesz, hogyha bejön neki. Én mondom, hogy tini koromban a Discman így ment. Még plusz 2 órát. Ezt vedd fel. Várjál. Szegény.